Nyíregyháza egyik legforgalmasabb útszakasza ez. A Derkovics utca és a Tiszavasvári út kereszteződése sokaknak okoz kellemetlen perceket, főként a reggeli és a délutáni csúcsban. Az utak csomópontjának fejlesztését novemberben kezdte az önkormányzat a Magyar Közút Nonprofit ZRT-vel konzorciumban. A beruházásról tartott sajtótájékoztatón elhangzott, a munkálatok megfelelő ütemben haladnak, a csomópont kiépítésével biztonságosabbá válik a közlekedés az érintett szakaszon. Ebből lesz egy közlekedési lámpás forgalomszabályozású biztonságos csomópont, ami talán legalább olyan fontos, kétszer két sáv, ha megyünk kifelé, tehát az úteresztő képessége lényegesen nő. Érinti a kerékpárutat, a járdát, a gyalogátkelő hely létesül, és hát ahogy szoktuk, az egész területet közlekedési infra szempontjából a legjobb módon fogjuk kiépíteni. Mint ahogy szokott lenni a csomópontoknál, ez rengeteg közműátépítést is jelentett, ami nem látszik, mert a föld alatt van, de ezen már túl vagyunk, és most már a látványosabb rész is megkezdődött. És hát ezzel én azt gondolom, ez a városrész teljesen rendben is lesz. A tájékoztatón azt hangsúlyozták, a közelmúltban számos a kertvárost és környezetét érintő infrastruktúrális fejlesztés történt. A Mező utcai csomópont kiépítése mellett a Tiszavasvári úti felüljáró statikai megerősítése is elkészült, és megújult a Derkovics utca egy szakasza. Vinnai Győző, a térség országgyűlési képviselője elmondta, Nyíregyháza egyik legnépesebb városrésze ez, mintegy 10 000-en lakják. Emellett a 36-os főút is itt csatlakozik a város úthálózatához. A tiszavasvári járás települései és maga a járás központ lakossága is itt érje el a megyeszékhegy. Ezért mondom azt, hogy az átmenő forgalom is nagy. Megnőtt a forgalom a kiköltözésekkel, hiszen a bátori lakóparkba nagyon sokan költöztek az elmúlt években, és természetesen az ipari park fejlesztésével pedig megnőtt azok száma, akik ide járnak dolgozni. Éppen a Derkovics utcán található, vagy a Derkovics utca végén a Continental és más cégek, az Eisman, más cégek, akik foglalkoztatják a nyíregyházi polgárokat, esetleg más városrészekből is jönnek ide. Ezért örülök a kétszer két sávos fejlesztésnek, mert így a keresztmetszet nagyobb lesz, örülök a jelzőlámpás rendszernek, mert így biztonságos lesz, kerékpárút is épül, a járdát is kibővítik, és a Kassa utca és a Csalitos utca csomópontot is fejlesztik, mert mind a két oldalát fejleszteni kell ennek az utcának. A Tiszavasvári út Derkovics utca csomópontjának kiépítése a tervek szerint augusztus végéig tart, vagyis a szeptemberi iskolakezdésre már elkészül. A fejlesztésre a nyíregyházi önkormányzat bruttó 855 millió forint összegű 100%-os visszanemtérítendő topos támogatást nyert.